Na, akkor lányok és srácok, most fel fogjuk venni a második részét a Minecraft-os sorozatomnak, és kezdjük is. Azt terveztem, hogy azt ott megcsinálom ezt a vízesést. Inkább visszajöttem a háza, mert elég később van odakint. És van néhány betolakodunk. Nappalodik. Mindjárt jöhetek. Na most azt fogjuk megcsinálni, de ahhoz kéne vas. Szerintem itt lesz majd a bányánk bejárata. Ehhez is szerintem montást fogok használni. És... Ó, szén. Na mindegy, ez nagyon sok idő lesz, még ezt befejezem, szóval inkább keresek egy másik bányát. Na, már induljunk el arra. És itt van is egy bánya. Visszamegyek fákjáért. Visszajöttem. Na, keressünk vasat. Nagyon sok zombi van. Visszajövök még egy pajzs. Visszamegyek egy pajzsért is. Itt is vagyunk. Most már egy pajzsal. Közben amúgy kivilágítottam ott is területeket, mert eléggé sötét volt. De viszont ott a vasat még nem szedtem ki. Slime-chunkba vagyunk? Slime-chunkba vagyunk, emberek. Na mindegy.
kivágni ezt a vasat. Mennyi vas? Kell még vas, mert ennyi nem lesz elég. Azt területet is ki kéne világítani, de ott túl sok zombi van. Szóval jelenleg velém jönnek. Felmegyek. És ennyi vas amúgy elég is lesz. Amúgy azért kell a vas, hogy csináljuk egy vödröt. Hogy a vizet rendesen le tudjam tenni. Ja, és még azt akartam mondani, hogy ez a táj, vagy ezek a területek nagyon szépek. Csak ugyan nehezen lehet kaját találni. Megcsináltam a vödröt. Már csak ez kell. Ja, és arra jöttem rá, hogy szerintem sokkal könnyebb lenne, hogyha nem a vizeséssel kezdenénk, hanem a házzal, mert lenne több helyem, meg nem kéne félnem. Na, már reggelidik, és amúgy a répáim is nőnek, és nem merek kimenni, mert még mindig hallottam macit. Szóval így megyek ki. Na, égnek! Ja! Hogy itt egy maci és az anyja volt. Minél több csontot kell összegyűjtenem. Jaj. Ugye ez azért nem nőtt meg, mert nincs is itt sapling. Hát ez baj. Akkor viszont el kell mennem odáig. Egy fáig. Mindjárt. Csak kevés a HP-m és nincs talán. Rájöttem. Szóval megneveztem ezeket a répákat. Kilenc. Úgy. Most van 8 vasam. Szerintem csinálok belőle. Csinálok ebből egy... mit csináljak? Egy csákányt, egy boltát, és nem ennyi elég. Nem, még ebből a kettőből csinálok egy kardot. Szerzek egy kevés fát, aztán visszajövök és megcsinálom a házat. Na,
visszatértem, találtam fákat, és ültettem őket, és most csinálok egy timelapse-et, ahogy megnőnek. Szóval, igen. Rájöttem, hogy nem lesz értelme, mert nem biztos, hogy megnőnek, megölöm a csontvázakat is abból szerzek bómért. Szóval mindjárt visszatérek. Mégsem csinálok timelapse-et, mert túl sok idő lenne, és nekem abból nincs sok. Szóval inkább eltakarítottam minden a házat. Na, emberek, amúgy kész lett a ház. Nem vettem fel, mert nem volt rá időm. De kész van. Belül is. De viszont a mai videóra szerintem ennyi elég volt, szóval majd találkozunk a következő videóban. Csá!